kávéfüggő vagyok, ezt az oldalam címéből már tudod. Hogy egyik reggel elfogyott a megszokott kávém. Egy rendezvényre utaztam Pestre, ahol egy nagyon kedves fiatal hölggyel találkoztam, akiről tudtam, hogy ezekkel a ganodermás kávékkal foglalkozik. Korábban is hallottam erről a kávéról, de valahogy tartottam tőle, nem mertem megkóstolni, nem mertem infót kérni, egyszerűen tartottam magától a kávétól. Ugye az ember az ismeretlentől fél. Igen, féltem. Nem tudtam, hogy milyen hatása van, milyen íze van, semmit nem tudtam róla. És ez le is blokkolt annyira, hogy nem néztem utána. Képzeld el azt, hogy ezen a rendezvényen, ahogy találkoztam ezzel a hölgyel, beszélgetni kezdtünk, és elmeséltem neki, hogy jártam, reggel elfogyott a kávém. És szóba jött az is, hogy én féltem a ganodermás kávét kipróbálni. Ő pedig mit tett? Előhúzott a kis táskájából egy adag kávét, és azt mondta, hogy nyugodtan próbáljam ki. Még mindig vaciláltam, és hát reggel a félelemmel vegyes örömmel bontottam ki ezt a kis tasakot, mert ugye, mint kávéfüggő, az a reggeli kávé az nekem nagyon hiányzott, hát megittam. Nagyon finom volt. És ami megdöbbentett, hogy egész nap ezután nem kívántam a kávét. Pedig azelőtt a napi 4-5-öt is megittam. Igen, kávéfüggő lettem az évek során, imádom az ízét, meg az amatát, meg az illatát, meg azt a néhány perces nyugit, amíg azt reggelén elfogyasztom. De ma már 3-1-ben ganodermás kávét iszom. Te is kávézol, iratkozz fel a hírlevélre, szerezz be minél több információt. A 3-1-ben ganodermás kávé okozta frissesség egészen más jellegű, mint a megszokott kávék okozta frissesség. Most nem fogok neked kis előadást tartani a ganoderma jótékony hatásairól. Azt javaslom, olvasgasd át a honlapon az összes információt. És fontold meg azt, hogy szeretnél-e olyan kávét inni, ami jótékonyan hat az egészségedre, és még pénzt is keresel vele.